Az ősz talán 69 éve is ilyen szép volt a domb mentén, mint az idén. Zalataje ószenny, aranyősz, mondja az orosz ezekre a színharmóniákra. De a történelem más színre is emlékeztet itt a dombvidékén. A vér vörösére és a korom az üszök feketéjére. Liszki városától délre járunk, a két dél-dunántúli hadosztály, a kaposvári 10-es és a szekszárdi 12-es Doni harcainak helyszínén. Furcsa érzés, amint megelevenedik előttünk a százszor átböngészett térkép. A szekszárdi 12. könnyű hadosztály első peremvonalában állunk. Ezen a helyen szenvedték el a legnagyobb csapást honvédeink 1943. január 14-én reggelén. Egy hatalmas tüzérségi előkészítés után a mögöttünk levő szovjet kézen lévő Csúcsie község térségéből és teljes szélességben 3 kilométer szélességben harckocsi és tüzérségi előkészítés után támadást intéztek a 18. szovjet lövészhadtest katonái a magyar állások ellen, és ezt nagyon hamar át is törték. Itt felmorzsolódott az első órákban ennek a szekszárdi ezrednek, pontosabban 2 ezrednek kb. 30%-a. A továbbiakkal sem lehetett már számolni, a harcértékük elveszett, mert a támadás folytatódott, és tulajdonképpen estére a szovjet csapatok kb. 10 km mélységig behatoltak a magyar állásokba. A Csúcsai hídfőből 5-szörös túlerővel indított támadás súlypontja a Mihajlovszkijba vezető országút volt. Ezt a szakaszt járjuk be most mi is. Egy leágazás után újabb történelmi helyre érünk. Ez az a hely Petrovszkaja falu, ahol a 12. könnyű hadosztály parancsnoksága működött a doni hadműveletek során. Ezt a települést az ebből az irányból érkező szovjet nyomás hatására egy nappal a csúcsei áttörés után voltak kénytelenek feladni a magyar csapatok. A visszavonulás borzalmairól könyvtárnyi irodalom született már. Egy mai autóval pár perc az út Petrovszkajától Kolomejcevóig. Szűk 70 éve folyamatos ágyútűzben és -40 fokos hidegben, hasig érő hóban mindez egy teljes napig tartott. Már annak, aki egyáltalán elért idáig. Január 14-i Csúcsi áttörés közvetlenül érintette a kaposvári 10. gyaloghadosztály 6. gyalogezredét is. A Kolomejcevó község területét védő dél-dunántúli katonai alakulatok része volt a 10. gyaloghadosztály is. Estére a fokozatosan tért nyerő szovjet csapatok elfoglalták Kolomejcevó községet is. Másnap Pallai alezredes vezetésével a 6. gyalogezred 2 zászlóalja visszafoglalta a községet, amelyet azonban nem tudtak megtartani, mert a fokozatosan és folyamatosan támadó szovjet csapatok ismételten elfoglalták a községet, és a magyar csapatokat visszaszorították korábbi védőállásaikba. Most azoknak a kaposvári katonáknak az emlékére gyújtom meg a gyertyát, akik ezen a területen, ennek a községnek a elfoglalása során, illetve később vesztették életüket a súlyos harcok során. Tovább az út Papasznoin át Puhovóba vezet. Az első községben egy helybéli lakos nagyon sok magyar sírt emleget. Közülük csak egyet találunk fejfával jelölve. Tolna megyéből egy regői család hagyott emléket a Papasznoiban elesett 18-as ezredbeli honvéd sírján. Hosszú vasútvonal és a lenyugvó nap mutatja az irányt Puhovó felé. A templom már a sztálini időkben is raktárként szolgált, de az itteni hívek manapság azért évente 2-szer istentiszteletet tartanak benne. A templom mindkét oldalán magyar katonák sírhantjai sorakoztak egykor, csak nem 60 esztendőn át. Aztán földi maradványaikat egy orosz-magyar államközi egyezmény alapján a Bolírovkai és Rutkinói gyűjtőtemetőkbe vitték át. Ma már csak a Fényes Litkei Alapítvány vaskos keresztje őrzi emléküket Puhovóban.
Itt volt minden. És még azon az oldalon is. És itt teljes sor. Egy sor, aztán ott a második sor. Szétkapáltak itt mindent. Érdekes volt látni. Még maradtak is itt köpenyek, csontváz, találtak pénzérméket, aztán iratokat. Na és mindent összeszedtek. Sokan voltak itt. Talán egy hétig is hordták el a tárgyakat. Így, sorokban hevertek. Itt is volt, és ott, azon az oldalon is. Több mint 50 zsáknyival. Mikor volt ez? Talán 2000-ben? Vagy 99-ben? Októberben a Donnál is korán sötétedik. A mai kutatásnak vége. Kényelmes autóba ülünk, s azokra gondolunk, akik gyalogván szorogtak tovább ezeken a mezőkön, arra, amerre a hazájukat sejtették. Nem tévedés. A Kék Duna keringőt halljuk a gramofon bakelit lemezéről. De a folyó, amelynek partján a sercegő dallam megszólal, nem Johann Strauss folyója, hanem Solohové, a csendes Don. Vajon hogy került ide ez az öreg magyar gramofon az Újvoronyezsi Atomerőmű Helytörténeti Múzeumába? Ez önmagában egy dokumentumfilm témája lehetne, de most orosz hadisírkutatók vendégei vagyunk, indulunk a terepre. Első megállunk Gremjacze, ez a Voronyezstől 15 kilométerre délre fekvő kisközség, ahol a szombathelyi 3. hadtesthez tartozó nyugat-dunántúli alakulatok foglaltak védőállást 1942 nyarán, s tartottak ki a szovjet offenzíva megindulásáig. 1942. január 13-án a Vörös Hadsereg megkezdte az ellentámadást. Ádász harcok kezdődtek Uriv és Rutkinó körzetében. Ott lenn a magyar és német tankelhárító tüzérség állásai voltak. Alapvetően könnyű ágyúk, német 70 mm-esek. Erős ellenállásba ütköztek a szibériai hadosztály T-34-esei. A magyarok feladata a Voronyezs irányába visszavonuló egységek fedezése volt. Stom tábornok 3. hadtestének csapatai, amelyek Rutkinó körzetébe települtek, a harckocsik csapásai alá kerültek. Sokan elestek közülük. A kutatások és a feltárások során megtaláltuk a tüzelőállások helyét. A magyar katonák maradványait 1997-ben áttemettük a rutkinói emlékhelyre, mivel addig silógödrökben voltak eltemetve. A falu főterén természetesen csak a szovjet hadseregnek állít emléket egy hatalmas építmény, ahol kihagyhatatlan rendszerességgel fényképezkednek a házasulandó párok. A diplomáciai udvariasság jegyében itt rója le kegyeletét az összes hősi halott emléke előtt a mi küldöttségünk is. Az út túloldalán még tisztán kivehetők a magyar lövészárkok és tüzelőállások. Ott, ahol a Don látszik, az volt a választóvonal a két szemben álló fél között. Balra nagyházak, az Silova település. Ott volt egy hídfőállás. Mögötte a silovi erdő, ahol szintén nagy harcok folytak. A németek állásai voltak ott. Gremjacséban mindössze 2 hétig tartózkodtak németek, utána állásaikat a magyarok vették át, és Gremjace felszabadításáig itt is maradtak. Ezek a mélyedések a magyar zászlóaljak lövészárkai, tüzelőállásai voltak. Útunk következő állomása Rutkinó, a 2003-ban felavatott második s egyben legnagyobb magyar gyűjtőtemető. Az orosz-magyar államközi egyezmény keretében több 10 000 elesett magyar katona nevét vésték már fel az egyre sokasodó gránit táblákra. Csoportunk egyik tagja meglepetten fedezi fel a család egyik hozzátartozójának nevét a hősi halottak között. Nagyon kevés adat van pont a családnak erről az ágáról, abból az egyszerű oknál fogva, hogy dédanyám még állapotos volt nagyanyámmal, amikor dédapám kiment a háborúba. A családi szájhagyomány ezáltal kevés adatot tudott megőrizni. A egykori bajtársaknak a beszámolójából lehetett adatokhoz jutni, de tulajdonképpen a lakóhely és a név
valószínűleg minden kétséget kizár afelől, hogy itt egy rokonról van szó. Már indulnánk tovább, amikor diákcsoport érkezik. Tanárnőjüket kérdezzük, vajon miért tartották fontosnak, hogy eljöjjenek ide. Kiránduláson vagyunk. Történelemből a honvédő harcokat tanuljuk, és most megmutatjuk a tanulóinknak azokat a helyeket, ahol elődeink harcoltak, és azt is, hogyan ápoljuk az elesett katonák emlékeit, mivel tudjuk, a mi halottainkról is hasonlóan gondoskodnak. Aztán ugyanezt kérdezzük egy fiatal orosz pártól is. Helybeliek vagyunk Rutkinóból. Néha kiszoktunk jönni ide nézelődni, sétálgatni. Örülünk, hogy szépen rendben tartják ezt az emlékparkot. Igen, az idő már begyógyította a sebeket. Maradt a történelem és az emlékezés. Gyászzene, díszlövések, vadszél és hideg eső Rutkinóban. 5 magyar honvéd újratemetési szertartása zajlik a második magyar központi katonai temetőben. Valamennyien az 1942-43-as Doni hadműveletek során haltak hősi halált. A somogyi Éder Lajos és Jó János, valamint a Veszprém megyei Baumgartner Ödön személy azonosságát sikerült megállapítani. A másik 2 honvéd neve azonban örökre ismeretlen marad. Újratemetés alkalmával végtisztességet tévő gyülekezet. Családok ezrei zokogtak fel évtizedeken át Dante szavaival. Milyen sors folytán esetett meg, vidobhatta távol tested, hogy nyomasíts van sírhelyednek. Honvédek, levett kalappal, fejünket mélyen meghajtva állunk itt a megnyílt sír előtt. Eljöttünk, hogy törlesszük régi adósságunkat veletek szemben, akik háborús időkben szolgáltátok a hazát. A remény hozott el ma ide bennünket. A remény, hogy a béke erősebb a háborúnál, az élet a halálnál, az emlékezés a feledésnél. Köszönöm mindazoknak, akik segítenek valóra váltani ezt a reményt, akik elkötelezett munkával ápolják az itt elesett magyarok emlékét, és ezzel egy fontos kapcsolat új szálait fonják a 2 nemzet között. Az exhumálásokról Maruzs Roland, a Honvédelmi Minisztérium hadisírgondozó osztályának őrnagya beszél. Az utóbbi pár évben a német partnerszervezet, a VDK hajtott végre exhumálásokat Olaszország területén, és eközben került elő több mint 200 magyar katonának a maradványa, és ezek közül 5-öt temettünk most újra Rutkinóban. Ezek nem a mostani Doni hadműveleti területen tulajdonképpen, hanem a visszavonulás útvonalon kerültek elő, tehát azokon a területeken, ahol a második magyar hadsereg katonái visszavonultak. Konkrétan ezek közül a katonák közül 3-at Korocsán, 2-t pedig Puszadzsiban találtak meg. A Hende Csaba honvédelmi miniszter által vezetett küldöttség nem csak a magyar emlékhelyeket, Rutkinót és Bolgyírovkát kereste fel. Orosz partnerével, a Vojennie Memoriali nevű hadisírgondozó szervezettel együtt megkoszorúzta a voronyezsi és gremielcsei orosz hősi emlékművet is. A delegáció 2 tagját családi emlékek is fűzik a Donkanyarhoz. Gulyás Zoltán dandártábornok nagypapája kaposvári tüzérként Osztrogoszknál halt hősi halált 1943. január 20-án. Mindig kutattam, már az egyetemre jártam akkor is, hogy talán élt, mert a kartonján mindig az szerepelt, hogy eltűnt. És úgy bízva reménykedtem, hogy nem is tűnt el, lehet, hogy él, vagy él valahol, vagy már öreg és most halt meg. De aztán pont került rá, mert a kitörésnél az ütegek védelembe felsorakoztak, és a mellette lévő ütegnél egy földi látta, hogy az ágyújukat telibe kapta egy T-34-es harckocsi gránát, és látta azt is, hogy sajnos a papa ott meghalt. A 2 ismeretlen katonára talán belülről úgy néztem, hogy az egyikben a papa van. Én úgy gondolom, hogy lezárjuk azt, amit apám és a nagymamám kért mindig, hogy egyszer fia, majd keresd meg a papa sírját, hogy hol van. Bíró László katolikus tábori püspök édesapja a korotolyaki hídfőcsatában sérült meg 1942 nyarán.
Gyerekkoromtól kezdve hallottam a Dónkanyarról. Írtó izgalmas volt számomra. Édesapám is járt itt. Valahogy a Dónkanyar olyan fogalommá vált bennem, vallásos nevelést kapott gyerekben, mint Lourdes és Fatima. Egy protokolláris kötelezettségnek indultam eleget tenni, és Őisten megadta, hogy egy zarándoklaton vehettem részt. Nagypénteken minden keresztény egyház János evangéliumát olvastatja, ahol a kereszt nem a megaláztatás helye elsődlegesen, hanem a megdicsőülés, a fölemeltetés helye. Eltemettünk 5 magyar hősi halottat. 3-nak a nevét is tudjuk, 2-it nem. Temettünk, de az egész nap a fölemeltetésről szólt. Még elképzelni is szörnyű, milyen lehetett 1000 kilométeres gyalogmenet másnapján rohamra indulni ezek között a házak között. A Donhoz kiérkező Szekszárdi 12. könnyű hadosztály katonáit kíméletlenül harcba vetették parancsnokaik 1942. augusztus 6-án. A magyar katonák sírjait hiába keresnénk a községben. Emlékművük magától értetődően csak a Vörös Hadsereg katonáinak van. Így marad a fotó, a film és az emlékezet a történtek rögzítésére. Aki pusztán a régi elnevezése alapján szeretné megtalálni a 95-ös uszmányi hadifogolytábort, ugyancsak böngészhetné a térképet. Voronyest északkelet felé elhagyva ugyanis nyomban egy Novouszmány nevű település hívja fel magára a figyelmet, de az általunk keresett tábor megtalálásához át kell lépnünk a Lipecki megye határt. Uszmányváros határában egy Novougjanka nevű település részen bukkanunk rá az általunk keresett épületegyüttesre. A 95-ös láger tisztitábor volt, amelynek történetét többen is megörökítették. Például Örkény István, Kadosa Kis Árpád vagy Nádasi Alfonsz. Ők részletesen is írtak a nehéz körülmények között megszervezett kultúréletről. A láger ma is zárt intézmény. Fiatalkorú bűnözőket tartanak fogva meglehetősen szigorú körülmények között. Legnagyobb meglepetésünkre a tisztek mégsem zárkóznak el attól, hogy megmutassák a tábor temetőjét. Uszmányban vagyunk, a 95-ös számú hadifogolytábor temetőjében. Azt az emlékemet Vajani Memoriáli állította a magyar állam költségén. Ebben a táborban, mely mögöttünk van, kb. 2000 magyar hadifogoly tiszt raboskodott 1944 végétől 1946 nyaráig, addig még aztán tovább nem szállították őket másik táborba. A kis emlékművet az orosz BV intézet rendszeresen gondozza. Az egyetlen koszorút is ők helyezték el a talapzaton. Vajon lesz egyszer magyar zarándokhely ez az Uzmányi is? Annyi elfelejtett esztendő után. Ivanovka, Kocsetovka, Kostyenki. Sajnos ismerősen csengő nevek apáink, nagyapáink emlékeiben. Rutkinót elhagyva nyugat felé kanyarodunk. Kísérőink szerint a Kiserdő szélén volt a magyar csapatok egyik lőszerraktára, aztán már Jablocsnoje házai között kanyargunk. A mindössze 800 lelkes falu iskolájában nem csak finom ebéddel, hanem egy kitűnően berendezett helytörténeti múzeum kínálatával fogadnak minket a pedagógusok. A maguk katonájánál találtuk ezt a lázmérőt. Igen, egy magyar katona sírjából került elő teljesen épp állapotban. Még azt is le lehet olvasni róla, hogy 37,2-t mutat, vagyis a katonának hőemelkedése volt, beteg lehetett. Múzeumunkban olyan tárgyakat állítottunk ki, amelyeket a helyi sírok feltárása során találtunk, illetve a helyi lakosok őriztek meg a háborús időkből. A hadi eszközökön kívül sok minden más is előkerült. Régi pénzek, fényképek, használati tárgyak. Fontos, hogy ezeket megismerjék a mai fiatalok is.
Bár az idő ebben a faluban sem állt meg, szerencsére találunk még szemtanúkat a háborús évekből, és nem is kell sokat kéretni őket, hogy felelevenítsék emlékeiket. Én itt éltem a háború elején. 6 éves voltam, amikor a harcok megkezdődtek. Erre itt mindenfelé szekerek, autók, lovak, ágyuk sorakoztak. A falu tele volt katonákkal, de minket nem bántottak. Aztán kitelepítettek minket. Amikor a felszabadulás után végre visszatérhettünk, a házak helyén csak romokat találtunk. De az igazi meglepetés csak ezután vár ránk. Az egyik elhagyott ház kertjének zsíros fekete földjébe egykor 47 magyar katonát temettek el. Pontosabban nem is a kertbe, hiszen a háború alatt ez még lakatlan terület volt. Itt valamikor temető volt, fakeresztek sorakoztak mindenfelé. A házak akkor még arra lejjebb álltak, de később a lakosok erre a területre is építkeztek. Akkor épült ez a ház is. Különös éltés lehetett a házigazdának, hogy gyümölcsfái között világháborús katonák nyugszanak. Sőt, a háza alatt is, hiszen amikor vagy 10 évvel ezelőtt exhumálták és gyűjtőtemetőbe szállították a csontokat, kiderült, legalább 15 magyar hősi halott földi maradványai rejlenek a gerendaház padlója alatt is. Pravoszláv szokás szerint vendéglátóink az egyik sírra terítenek meg, és egy falat kenyér elfogyasztása után vodkás poharunkat a halottak emlékére ürítjük. Nyugodjanak békében a mi földünkben. Úgy gondolom, önök ugyanolyan nemes dolgot művelnek ezzel a kutatással, mint mi, amikor igyekszünk a helyszínen megőrizni az elesett katonák emlékét, és fiataljaink harctéri feltáró munkát végeznek. Éppen most beszéltem telefonon a moszkvai hadisírgondozó társaság, a Vojennyije Memoriáli egyik emberével. A Jablocsnojében talált halotti azonosító fémlapokról kérdeztem. Azt mondja, 4 közül az egyik teljesen ép maradt, így a katona azonosítható lesz. A helyi lakosok ma is őrzik az elesettek emlékét, és egyre gyakrabban látogatnak ide Magyarországról is. Legutóbb az egyik tábornok fia érkezett meg egy autóbusszal. Ha már szó esett a gyűjtőtemetőkről, úgy illik, hogy fölkeressük őket. Rutkinóban már letettük koszorunkat, így most Bolgyirovka felé vesszük az irányt. Egy dombtető elérése után megpillantjuk Bolgyirovka községet. A község szélén mi is erős tüzérségi tüzet kapunk. Olvashatjuk Román István zászlós 1942. július 2. naplójegyzetében. A falu ma békésebb képét mutatja. A Magyar-Orosz Államközi Egyezmény keretében 1997-ben fölszentelt sírkertet ma is szépen gondozzák. Csak a temető nyugati szélét csúfítja el egy mindig megújuló és időnként lángra lobbanó szemétlerakat. De mi most csak a lenyugvó nap lángnyelveire figyelünk, s bennük sok ezer magyar katona nyugalmat kereső lelkének fényére.